Sziasztok, kedves nézők! Itt vagyok egy újabb Fidget videósorozat részben. Most jelenleg Steamen játszom a játékkal, mivel Steamen is elérhető, aki nem tudná. Na, most annyira nem volt nagy kiadás, nem is akarok nagyot. Amúgy azt el akarom nektek mondani, hogy nekem nagyon hangos a játék egyébként, és semmit nem hallatok belőle, azt hiszem, de nekem nagyon hangos. Lejjebb vettem ezért. Na, legyőztem egy pár kazamotát. Csak annyit akarok még elmondani, hogy na, szóval majd lesz valamikor új gépem. Ezt szerintem már mondtam, vagy nem tudom, hogyha még nem is mondtam, akkor most mondom, hogy lesz új gépem, majd. Még egyelőre nem. És mint látjátok, Easter az harmadik szint. Na, hát most tehetünk egy próbát. Úgyhogy tegyünk egy próbát. Megkaptam Easter az kulcsát egy drága kő vadászatból, úgyhogy most jók vagyunk. Ja, hát ez így eléggé nagy. Hát ez egy kicsit kudarc volt, ugye? Hát, elég gyenge kísérlet. Na, epic event, hogy ma, meg tegnap se kaptam itt semmit. Mindegy. Nézzünk az erődbe. Itt szerintem elég jó állunk. Kéne már valakit támadni, akit így meg is éri. Csak ki van olyan. Látjátok, keresgetettem, itt elkúrhatom az összes baszott aranyomat, amit gyűjtöttem, de nem éri meg rájuk támadni. Most már le is szorom, bazd meg. Most már leszarom, amíg úgy jobban megéri, arra mégiscsak támadok. Nem tudok végül is mindenkit legyőzni. Itt ugye most a kovács műhelyet fejlesztem. Látjátok? Hogy katonáimat is tudjam fejleszteni, meg a védelmemet is. Itt nézzünk csak meg, hogy hát valami jobb italt sikerül-e kapnunk. 500-as értelem, mi jobb? 500. De ilyen cuccot még nem is láttam. Ez egy elég gyenge cucc, ezt nemrég kaptam, hát inkább felraktam ezt helyet, mert ezért hát mégiscsak. Látszik a 60-as különbség. Értelem 500. Hát nézzük, a WC-ben helytáll-e. Erő 500. Az a baj, hogy ez mégiscsak 300 000 kitartás a harcosomnak. Hát nem tudom, tudjátok mit, megpróbáljuk, aztán hogyha nem megy, akkor hagyjuk. Csak jó kell teljesítenem, hogyha még ügyességital is van rajtam. Ez ma jár le. Kedvencek. Na. Lezgettem itt a kedvenceket is, itt elkezdtem ráklegyet már, tényleg csak elkezdtem. Itt még egyenlőre nem kezdtem el. Itt ugye sampóni, ám bár mondjuk lehetett volna ő is.
De sampóni egy felderítő, úgyhogy... Itt kukac, ugye? Elég jó halad kukac már. Igazából nem tudom, preferálom őt, de... Támadhatunk egy olyat, hogy árnyék. Vízszilvája. Hát igazából jó lenne őt megkapni, vagy őt. Hülye tárgyak, amiket itt kapok, már ezt is bazd meg eladom. Ezt is volt már a klacsóba, ez nem volt a klacsóba, ez is volt már a klacsóba. Ez is volt már a klacsóba, amúgy nem volt semmelyik a klacsóba, ugye nyilván. Csak ugye a tornyosokat nem lehet. Nem lehet így. Na. Akkor... Próbacseresznye, ezzel már nagyon régóta küzdöm. Kihagyás. Kunigúr nagyon gyengén teljesített, nem is tudom mi van vele. Tudjátok, mit mutatok nektek pár küzdelmet. Még hozzá ilyet, hogy kazomata. Várjál, nekem, ja igen, 2 győztem le, oké. 3 kazomata összesen. Na, hát azért szerintem ez elég jó harc volt. Robert Burotheon. Először azt hittem még mind esélytelen, hogy legyőzzem. Itt belelendültem a kritekbe. Megint látjátok. És végül nem is krittel vertem le, tehát ott kaptam ezt a tucat. És akkor a Balos Lannister. 3 millás crit ezért. És látjátok, 10.000 élete maradt. Végén egy gyönyörű 3.700.000-eset rávágtam. Így lehet egyébként, ugye rájöttem, így lehet megtartani a csatákat. Megtartjuk, srácok, megtartjuk. Végén már csak az lesz, amit megtartunk. Érted? Jó, hát most más nincs, amit megtartsunk. Remek. Akkor szerintem át is megyek én másik karakterbe. Méghozzá tudjátok ki lesz? Meridia? Legyen Meridia. Természetesen nem a nemzetközi világ 10. És akkor megadjuk a jelszót. Remek. Lehet egyébként jobb lenne úgy, hogy ti is hallanátok valamit a játékból, de majd megpróbálom. Hogyha még nem mondtam volna, nem tudom, mondtam el már a részben, hogy regisztráltam a bandikemet, és ezzel veszem fel a videót ismét. De mivel ez a bandicam legfrissebb verzió, ezt meghagyom. Jobb, mint a Camtasia Recorder, a Frapsnél is 100-szor jobb. Mit fejleszünk? Hát... legyen a... favályó. Itt meg támadjunk valakit. Hát ez... ezek nem ellenfelek számomra. Simán ki lehetne egyébként maxolni, tehát nyersanyagomat itt. Hogyha csak ilyen egy katonások lesznek, akkor
Hát csak nincsen több. Na mindegy, nincs több aranyam. Torony. Kazomata. Portál. És mind a kettő, mind a háromban elenyésző a teljesítményünk. Baszd meg akkor. Mi a faszom, hogy 14 000 arany kell. Hát még álmomban sincs annyi mara. De most a tapasztalatunk nagyon kell erre a karakterre, hogyne. Jó, akkor srácok, szeretném megköszönni a figyelmet, és hogyha szeretnétek még további Fidget videókat, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, illetve megosztani, és feliratkozni a csatornámra. Sziasztok!